Ma este igen fontos nekem, hogy a következő 60-65 percet ne zavarja meg semmi. Ezúttal egy beszélgetőtársam lesz, Binder Györgyi. Ő azt kérte, ne az otthonában jelenjenek meg a kamerák, de a stúdióban se legyenek nézők. Bár ha alaposan végig gondolom, nekem sem lenne kedvemre, hogy itt most többen legyünk. Miközben persze biztos vagyok abban, hogy ennek az asszonynak a történetét legalábbis hírből önök közül sokan ismerik. Binder Györgyi az, akit nem sokkal ezelőtt 2 év felfüggesztett szabadságvesztésre ítélt első fokon a bíróság, ugyanis megölte az akkor 12 éves, gyógyíthatatlanul beteg kislányát 1993. szeptemberében. Nem volt olyan magántársaság, amelyben borzadó együttérzéssel ne beszélték volna meg 100-szor is, hogy joga van-e az anyának megszabadítani a szenvedésétől azt, akinek az életet ő adta, és akinek az életét nem tudta elviselhetővé tenni, sem ő, sem más. A története tulajdonképpen a végénél, legalábbis a mai állapotok szerinti végénél kezdeném. Ugyebár, mint a bevezetőben mondtam, ön 3 évi felfüggesztésre 2 év szabadságvesztést kapott. Az ügyész az elsőfokú ítélet ellen fellebbezett. Ön miért nem fellebbezett? Kérném szépen, én tisztában voltam azzal, hogy a fennálló és akkor fennálló magyar törvények szerint ez bűncselekménynek számít, és én ennél a büntetésnél enyhébbet a magyar jog nem tesz lehetővé, tehát nem kaphatok. Ez az egyik dolog, a másik pedig lelkiismereti kérdésekkel is úgy voltam önmagammal, hogy amilyen büntetést rám ér a sors, azt vállalni fogom. Tehát akármi is lett volna az ítélet, ezt eleve elhatározta, hogy nem fellebbez. Ezért van kirendelt ügyvédem, és nem óhajtok különösebben harcolni az ellen, amilyen büntetést fogok kapni, mert én a büntetésemmel keresztül mentem, amin szenvedést nekem okozott a kislányomnak a betegsége, ennél nagyobb büntetést nem kaphatok, sem a bíróságtól sem. Kezdjük az elején. Talán ha arról mesélne valamit, hogy milyen is volt az ön kislánya 8-10 éves koráig, Andrea? Nagyon nehéz elmondanom, mert minden édesanya a saját gyerekét szépnek, kedvesnek, jónak tartja. De az én kislányom valóban egy kivételes gyerek volt, ezt tudom mondani, bár tudom, minden anya ezt mondaná, de jó étvágyú volt, nem volt gondom vele, hogy válogatott volna, vagy nem fogadott volna szót. A szeretettér mindenre képes volt, bármit kértünk tőle szépen és okosan megmagyarázva, akkor ő annak engedelmeskedett. Jól tanuló volt, kitűnő tanuló volt a kislány, és megvolt az a képessége, mivel majdnem 12 éves volt, hogy a családot össze tudta tartani. Olyan volt, hogy mint egy nőnek, hogy számon tartotta, hogy mindenkit szeret, és hogy összejöjjön a család, és rajzokkal halmozott el bennünket a szeretetével, ki merte mutatni, ami a mai világban elég ritka dolog. Nem volt követelődző. Volt neki spórolt pénze, akkor azt mondta, hogy ha a drágább ajándékot kért, akkor azt mondta nekem, hogy ő beleadja a spórolt pénzét, lehetséges-e? Van-e annyi pénzünk, hogy megvegyük? Ezért megkapott mindent a kislány, mert nem volt követelődző. Önök között tehát az anya-gyerek viszony mennyire volt átlagos, vagy mennyire volt átlag fölötti ugyancsak, mint ahogy a gyerek, ahogyan elmondja? Köztünk nagyon bensőséges volt a viszony. Egyrészt, mert nagyon sok időt töltöttem vele, másrészt meg saját magamat láttam a kislányba, a természete az olyan volt, mint nekem, és én arra számítottam, hogy öregkoromra ő lesz az én támaszom, és mindent meg tudtunk beszélni. Nem egyetlen gyerek volt. Volt egy fiam, épp ezért tudom összehasonlítani. Én mind a 2 gyerekemet nagyon szeretem. De nálunk a kislány egy kicsikét kivételeztünk vele, így lehet mondani, elismerem, de mindannyian. Tehát a testvére is. Imádta Andreát. Ő, aki kamaszkorban volt akkor a fiam, mert hát több mint 10 év van, majdnem 11 év van közöttük.
csókolgatta a kislányt, nekünk nem mutatta ki a szeretetét, és a fiú, igen, mert ő magába zárkódzó volt, és a kislány meg más volt, nyitott volt, kimerte mutatni, és mindig együtt játszottak, sportos volt, megtanította pingpongozni, De ami focizni. Az önök kettejük viszonyát illeti, tehát a kislány és az ön viszonya? A mi kettőnk viszonya, erről tudok a legnehezebben beszélni. Olyan volt az a kislány, hogy mindent megtettem volna érte, mert azon kívül, hogy a reménytől nyújtotta az életünknek az értelmét, adta én nekem is. Én azért beszélek mindig többes számba, mert az egész család így volt vele. Szóval én mikor többes számba beszélek, magamról is mondom ugyanezt, hogy nagyon szerettük őt, mert élettel töltötte meg a lakást, és nem tudom elmondani, hogy én mit találtam benne annyira különlegesnek, de mindent megérdemelt. Én ennyit tudok mondani. Ő mindig, mama, fáj a lábad, megmasszírozzam, akarod, hogy egy kávét készítsek neked? És mindenhova elvittük. A férjem megteremtette a lehetőséget, hogy minden évben elmenjünk nyaralni Balatonra, és ott is vidáman játszott, és öröm volt nézni, ahogy ők együtt voltak. Az egy sajátos viszonyra utal ugyancsak, ahogyan én tudom, hogy például önök az egymás iránti rajongásukat például rajzban fejezték ki. Pontosabban a kislány szinte minden nap elhalmozta önt valamilyen a napról szóló kedves ajándékrajzzal, ugyebár? Igen, tulajdonképpen az olyan rajzok voltak, amiket ő valahol látott. Valamilyen fülesbe, vagy más újságba, és megtetszett neki, vagy úgy érezte, hogy valamilyen gondolatot hordoz az a rajz, akkor lerajzolta, de arra nagyon ügyelt, hogy kicsinyítve vagy nagyítva, hogy ne az legyen, hogy másolva van, bár másolni is szeretett. Ügyes kezű volt? Ügyes kezű volt. Az iskolában is ezt állapították meg róla, és én is azt mondom, hogy nagyon ügyes kezű kislány volt. Ezeket a rajzokat ön gondolom mind a mai napig őrzi, és fontosak az ön számára. Igen, de nem csak én kaptam rajzokat, a család minden tagja. Tehát a nagymamák is el vannak halmozva, a férjem is, és még a gyerekek is rajzoltak egymásnak. Na most, mikor vette észre, mikor észlelte ön azt, asszonyom, hogy komoly baj van a gyereknél, egészségi problémája van? 91 nyarán voltak olyan tünetei a kislánynak, hogy láttam, hogy beteg, de akkor még nem tudtam, hogy nagyon komolyan beteg. Csak 92. januárjában, amikor bekerült a kórházba. De hogyan jelentkezett? Járt iskolába, és egyszer csak fájlalta a kezét, fejét? A hasát. És megállapították, hogy vakbélgyanús. Ez kétszer is előfordult, elnézést. És lázzal jelentkezett, 39 fokos lázzal ez a hasfájás. Elmentünk az orvoshoz, de mire odaérkeztünk, az egyik orvos az megállapította, tehát a kórházba be is voltunk utalva, mire viszont megérkeztünk, addigra elmúlt a fájdalom, és elmúlt a láz is. Tulajdonképpen ez volt a legelső tünet, és mivel kísértetiesen megismétlődött ugyanígy, tehát magas láz, hasfájás, elmegyünk az orvoshoz, utána nem lehet megállapítani semmit, akkor én elkezdtem nyugtalankodni, hogy arra gondoltam, hogy a láztól valahol valamilyen gyulladás van a szervezetben. A későbbi tünetek, amíg előtt még kórházba került volna, azok ilyen külső, orvos úgy mondaná, hogy bőrtünetek, de számunkra nagyon félelmetesek voltak, mert különböző dudorok jöttek ki a kislányon, az ér kitüremkedett a hátán Andreának, le kellett égetni egy 2 forintos nagyságú helyen, vagy 10 vagy annál is több szemölcs jött ki, amit szintén le kellett égetni. A nyakánál olyan vérbeszűrődések és hajlatokban is olyan vérbeszűrődések voltak tapasztalhatók, amik hát a nyaknál folytogatás, mintha folytogatták volna, úgy nézett ki a nyaka. És ez egyik napra volt, másik napra eltűnt, ez volt benne a legfélelmetesebb. Az orvosok, amikor először felkeresték körzeti orvost, vagy pedig esetleg a
kórházat vagy kórházakat. Mire gyanakodtak? Mi volt az első gyanújuk? A hasfájásra azt mondta az orvos, hogy most indultak be a hormonok a kislánynál, ne nyugtalankodjak, valószínűleg, hogy ez lehet az oka, ilyesmi előfordul. Amikor 92. decemberében én akkor már komolyan féltem, és kértem egy kivizsgálást leukémiából, hogy nem leukémiás a kislány. Miért éppen erre gyanakodott? Mert azt vettem észre, hogy az érrendszer mentén vannak ezek a dudorok, kitüremkedések, ezek a mindenféle megjelenő dolgok, bőrjelenségek. De bebizonyított a vizsgálat, hogy nem hogy ez nem, a baj. igen. Akkor, szóval én a vére gyanakodtam, tehát azért gondoltam a leukémiára, és utána meg, mikor bekerült a kórházba, én kértem egy AIDS vizsgálatot, mert akkor, igen, mert azt gondoltam, hogy az immunrendszerrel van valami. És akkor mondta az orvos, hogy negatív, nagyon örültünk neki, mert előzőleg napokig éjszakákon át nem aludtunk, annyira féltünk, hogy mi lesz, hogyha HIV pozitív lenne a kislány, bár mondtuk, hogy mi semmilyen rizikófaktorhoz nem tartozunk, tehát fogalmunk se lenne, hogy mitől. És ez végig így volt a betegség folyamán, hogy reménykedtünk valamibe, és hittünk, és örültünk, és akkor utána jött egy kegyetlen csapás, és vagy testi fájdalmakban, vagy pedig lelki bántalmakban jelentkezett. Na most, hogy nagyon nem menjünk bele ezekbe az egyébként orvosi kérdésekbe, de annyiban mégiscsak érinteni kellene a lényeget, hogy a végső orvosi konzílium milyen megállapítása jutott, tehát mi volt effektíve a kislány baja? Na most az immunrendszeri megbetegedésnek nagyon sok fajtája létezik, és mi engedje meg, hogy így mondjam, mert az orvosok is ezt mondták, hogy a legrosszabb fajtából volt a kislánynak. Tehát nagyon sok fajtája létezik ennek a betegségnek, de neki a legrosszabb fajtája volt. És később ehhez, ahogy a belső szerveket megtámadta, csatlakozott a vesebetegségnek a legkezelhetetlenebb. Van ennek a betegségnek, ennek az immunbetegségnek neve? Igen, van. Kimondható ez, vagy nem akarja? Én szeretném nem kimondani, épp azért, mivel ez a betegség az immunrendszer védekező, tehát a szervezet védekező rendszere, ez egyénenként más lehet. Más lehet a betegség üteme, más támadhat meg, és én senkitől nem szeretném elvenni azt a reményt, hogy a gyógyulásnak a reményét. Értem. Tehát mondjuk akkor összefoglalólag azt lehet mondani, hogy egy nagyon komoly immunrendszeri megbetegedésben igen. szenvedett a kislány, a legrosszabb fajtából. Amihez aztán komoly vesebetegség is társult. Vesebetegség, de mivel a szervezetben, ha egy valami elromlik, akkor az többit is magával hozza. Tehát a vesebetegségtől egy magas vérnyomás is volt, úgyhogy 200 volt a vérnyomás. A betegségnek ebben a fázisában az ön számára voltak kétségek az orvosok tény megállapításaival kapcsolatosan? Magyarán szólva tehát elhitte, amikor fél év, 3/4 év, illetve 1 év múlva kimondták ezt az eléggé elborzasztó végeredményt? Az orvosoknak én teljes mértékig hittem, és szakkönyvet is beszereztem erről, és nem egy orvossal beszéltem, hanem a László Kórház főorvosával is, és más orvosokkal is, és a kislány is először egy immunológiai szakorvosnál volt, főorvos asszonynál, utána egy veses specialistánál és az emésztőrendszerhez is értő főorvos is foglalkozott vele, mivel egyértelműen ugyanazt mondták, ezért nem volt kétséges az első perctől kezdve előttem a lefolyása és a betegségének a szörnyűsége, hogy így mondjam. Ez a betegség, ez komoly fájdalommal jár együtt, állandó fájdalommal, vagy pedig hol fáj, hol nem fáj. Szóval milyen jeleket tapasztalt, illetve mit kellett átélni Andreának? A betegség olyan, mint egy hullámvasút, pontosan ezt érzékeltük mi is, tehát egyszer van fájdalom, egyszer nincs, és
mindig úgy van, hogy mivel a kislány megpróbált meggyógyulni az összes lehető eszközzel, amit mi előtt teremtettünk, és az orvosok, ezért minden egyes alkalommal összetört, mikor a betegség ismét jelentkezett, és mindig erősebben, és mindig a szörnyűbb oldalát mutatta. Azt mondták az orvosok, mivel ez annyira egy olyan betegség, hogy nem túl sokat tudnak róla, hogy mikor a bélbolyhokból a vérrögök leesnek, ezek okozzák azt a kibírhatatlan fájdalmat. Ön mely periódustól kezdve tudta azt, hogy Andrea gyógyíthatatlan beteg? Tehát mikortól vált az ön számára világossá? Első perctől kezdve tudtam sajnos, csak nem tudtam elhinni, és nagyon reménykedtem benne, hogy vagy természetgyógyász, vagy étrend megváltoztatásával, meg egy csomó dologgal próbálkoztunk. Tehát jártak természetgyógyásznál, és próbálták az étrendjét alapvetően átalakítani? Igen, kapott energiát a kislány, talpmasszást alkalmaztunk a gyereknél, azt is szakkönyvből, gyógytejákat vásároltam, és az előírt módon és mennyiségbe kapta a kislány. Béres cseppet szedett, úgyhogy az egyik természetgyógyász személyesen beszélt a béres úrral, hogy ő hogyan szedje, és az orvosok is a legjobb gyógyszereket kapta, megmondták nekem, hogy ezen a télen nemzetközi összefogás van, és ugyanazt a gyógyszert kapja, mint bárhol a világon. Tehát ő azt hiszem svájci gyógyszert szedett, és nagyon nagy mennyiségekbe a legjobb gyógyszereket, és ennek ellenére nem tudtuk megállítani a betegséget. Ön ekkor már nem dolgozott, ugye? Tehát teljes idejét Andrea mellett töltötte? Igen, gondozási díjon voltam a kislánnyal, havi 8000 forintot kaptam, és ezen kívül még állandó és ideiglenes segéllyel is segítettek. Milyen sajátos módszereket alkalmazott annak érdekében, hogy mondjuk a kislány keveset vagy kevesebbet észleljen betegségének gyógyíthatatlanságából? Annyira nem tudatosan csináltam én ezt, hanem mindahogy ott minden más anyuka ilyen esetben konkrétan tudja, hogy mit kell tenni. Megmagyaráztuk először, és az nagyon fontos volt, hogy mindent elmondjunk a gyereknek előre. Tehát felkészítsük például a műtétre, hogy most ne váratlanul érje őt, tehát hogy melyik gyógyszert miért kapja. Egy 12 éves gyereknél ez fontos dolog. Sok gyógyszert szedett egy nap, Andrea? Volt úgy, hogy 20 darabot is. Ezek közül nagyon nagy mennyiségben szteroidot, és főleg vérnyomáscsökkentőket. Én arra gondolok, amikor kérdezem, hogy ön hogyan vette ki a részét ebből a folyamatból, hogy olvashattam például egy olyan írást, amiben a kislánnyal együtt ön írja azt, hogy meggyógyulok, meg fogok gyógyulni, igen, egészséges vagyok. Igen, ilyen nem tudom, hogy gyakorlatnak nevezem ezt, szóval papírokat írtunk önhipnózis címén, hogy minden percben egy jobban vagyok, tehát jelen időben, hogy nehogy hogy jövő időben legyen ez az esemény, és soha ne következzen be, és hogy egészséges vagyok, és ezt betettük a párna alá, és úgy aludt a kislány. A felgyülemlett feszültséget, egy kis párnát adtam neki, hogy csak verjed ki, kislányom, jól alaposan, lehetőleg a lakásnak olyan részén, ahol kevésbé tartózkodunk, hogy a feszültség és a negatív energia elmenjen a gyerektől. Élt ezzel egyébként a gyerek? Igen, és tükör próbákat is végeztünk, hogy a tükörbe kellett mondani, hogy szereti magát, mert azt nagyon nehezen tudta kimondani, ugyanis azt mondta nekem már a vége felé, hogy édesanyám, már gyűlölöm, utálom a testemet, mert annyi kint okoz nekem, hogy már nem bírom elviselni. És akkor kellett a tükörpróbát. Hogy... Ön mennyi időt töltött, tehát a visszafelé számítva hány hónapot, vagy évet töltött a nap szinte 24 órájában Andrea mellett, tehát az utolsó periódusban? Állandóan mellette voltam, és a családom ebben oly módon segített, hogy mondta, hogy a kislány az első.
de azért megpróbáltam ott is természetesen helytállni, de a kórházba, ha bekerült, ha nem volt valami fontos intézni valóm, akkor végig bent voltam reggeltől estig, hétvégeken pedig hazakönyörögtem a kislányt, és ha olyan volt az állapota, hogy hazaengedhető, hát hétvégén nincs vizsgálat, és így hazavihettem. Tudták, hogy van autónk, tehát kocsiba rakjuk és visszük, ha valami nagy baj van azonnal, mert sajnos ilyesmiről is előfordult, hogy hazavittük, és vissza kellett mennünk. Mennyi időt tartott ez a szenvedésekkel teli periódus a gyerek életében? Mivel, hogy szakaszos volt, ezért azt tudom mondani, hogyha 3 napot kellett volna nagyon szenvednie, vagy 3 hetet, akkor biztos, hogy kibírtuk volna valahogy, de hónapokat volt benne a kórházban, és állandóan előjött a szenvedés, utána pedig elmúlt, és volt úgy, hogy délelőtt rosszul volt, délután már jól érezte magát, ez nem volt kiszámítható. Az ön szeretete a gyerek iránt a betegség előre haladtával, tudom, hogy ez egy furcsa kérdés, de mégis csak fölmerül az emberben, csökkent vagy nőtt? Úgy éreztem, hogy még nagyobb szüksége van rám, és láttam, hogy milyen kiszolgáltatott, és annyira szenvedtem vele együtt, hogy már nem is sírtam, hanem az ágyba úgy nyűszítettem, mint a kutya. Mikor a kislányom ott volt benne a kórházban, és fájdalmaktól tépkedte a haját, és rugdosta a csempét, mert éppen gyomorfekéje volt. Az mennyire felel meg a valóságnak, amit az újságok írtak, hogy a gyerek utolsó periódusában már kidolgozott terveket az öngyilkosságára vonatkozólag? Ezek nem tervek voltak, hanem inkább egy elkeseredés, egy lemondás az életről, hogyha csak szenvedésből áll, és először úgy érezte a kislányom, hogy nem fogja tudni kibírni, tehát először azzal lett tisztában, hogy meg fog halni. Ezt ő már tudta? Tudta, mert egyrészt érezte, nem lehetett őt becsapni, hogy a kezdeti orvosi segítségek már nem hatnak úgy, mert eleinte bementünk, és az orvosok mindent megtettek, hogy jobban legyen, hogy mindig találgatták, meg próbálgatták a gyógyszereket, sokfajtát, és de aztán később látta, hogy nem lesz jobban, csak rosszabbul, és azon kívül ő azt mondta nekem, hogy ő már nem bírja tovább, ő már azt sem bánná, hogyha egy nagyon nagy fájdalma lenne, csak ne lenne több fájdalma, mert már nem bírja tovább, ezt mondta nekem. És csak későbbiek folyamán mondta, hogy ő gondolkozott rajta, hogy mi módon vethetne véget az életének, de ezt azért mondta el nekem, mert meg akart könnyebbülni. Mondta nekem, hogy tudja, hogy bánatot okoz, szenvedést, de el kell, hogy mondja, hogy már azt tervezgette, hogy kitépi az infúziót a kezéből, és fölmegy a tetőre, és leugrik, és írt nekünk egy levelet, ami aztán a rendőrségre, illetve a bíróságra került, hogy vigyük haza, mert otthon is tudja szedni az algopirint, amit kapott fájdalomcsillapítónak, és otthon szeretne meghalni, ez volt az ő kérése. Emlékszik-e arra a pontra ebben a fázisban, amikor föladta? Tehát onnantól kezdve tudta, hogy nincs tovább, és az ön összes eszköztára is kimerült. A kórházból már úgy hoztuk ki, hogy pelenkáztuk, és mikor hazahoztuk, csak a plafont nézte, az ég adta világon, nem érdekelte semmi sem. Nem tudtuk mivel lekötni a figyelmét. Nagyon el volt keseredve a gyerek, és azon kívül, hogy ő is érzékelte, hogy milyen rossz az állapota, mert hiszen
lelkileg borzasztó volt megélnie, hogy őt pelenkázzák. Mi is tudtuk, mert hiszen az orvosok is megmondták, ugye? Igen, az orvosok is megmondták, hogy egyszer nem tudnak mit csinálni. Tehát egy olyan ponthoz jutottak, hogy az volt írva a papírra, hogy a szállítás is veszélyes Andreára nézve, tehát kórházból be, kórházba ki. Mondták nekem, hogy gondoljam meg jól, hogy elviszem a gyereket, igen, mert olyan végső stádiumban van. Tehát szavát ne feledje, ekkor már az orvosok is igen. megmondták, hogy nem tudnak a továbbiakban segítségére lenni? Így nem mondták, hiszen a segítséget ők a utolsó percig alkalmazzák, és a nyaki vénába akartak preparálni, hogy azon keresztül kapja az infúziót, mert az erek robbantak széjjel a gyereknél, és volt úgy, hogy 15-ször kellett megszúrni egy délután, mert annyira fontos lett volna, hogy infúziót kapjon, tehát, és nem tudták, és a karját csináltak egy ilyen preparálást. És ehhez a preparáláshoz, nyaki preparáláshoz önök már nem járultak hozzá? Nem akartuk, mert tudtuk, hogy semmiféle gyógyuláshoz nem vezet, sőt, megmondta a főorvosasszony is, hogy bakteriális fertőzést nagyon könnyen megkaphat, illetve hát nem akartuk, hogy semmilyen gépre kerüljön. Vért nagyon sok alkalommal kapott, mert vérszegénység is fellépett a kislánynál. Végül is saját felelősségükre hozták ki a kórházban? Saját felelősségünkre hoztuk ki, igen. Hazavittük, és otthon egy kicsit megnyugodott lelkileg, de nagyon rossz álmai voltak. Kérte, hogyha azt láttam, hogy ki van feszítve a karja, akkor feltétlenül ébresszem föl, mert akkor azt mondja, hogy infúziót kapott. Otthon nyugtatókat és altatókat is kellett neki adni, viszont beindult a vizelettel, és rendesen tudott tenni. A kislány átmeneti javulásba kezdett, amit sem az orvosok, semmi nem számítottunk. Én megmondom őszintén, úgy vittük haza, hogy az utolsó kívánságban teljesüljön, hogy otthon halhasson meg, mivel már nem volt remény. Azt hiszem, hogy az ítéletben, az elsőfokú ítélet indoklásában olvastam, hogy az orvosok, illetve a megkérdezett és a gyerekkel foglalkozott szakemberek egyöntetően azt prognosztizálták, hogy maximum 2-3 hónapig tarthatott volna Andrea élete még onnantól kezdve, hogy hazavitte a kórházból. Gondolom, hogy gépeken. Nem tudom erről, én nem tudok mit mondani, csak azt, amit én éreztem. Én úgy éreztem, hogy Andrea még 2 vagy 3 hónapot szenvedhetett volna, tehát nem élt volna, hanem csak létezett volna. Azzal foglalkozott volna, hogy mennyire fáj a hasa, rohangált volna a WC-re, a fájdalmakkal küzdött volna, és a lelki fájdalmakkal, és lelki összetörtségében nagyon sokszor térdre borult, és a szőnyegen kérte, hogy Istenem segíts, hogy elmúljon a fájdalom. És a fájdalom elmúlt, és akkor Andrea úgy értékelte, hogy Isten közvetlenül segített rajta. A gyerek ebben az időszakban lett hívő, vagy hívőnek is nevelték? Ez az én hibám. Meg kell, hogy ismerjem, hogy akkor kezdünk igazán a vallással foglalkozni, mikor ő beteg lett. Annyi mindenbe kapaszkodtunk, és Andreának hitet adott azért, és sokat beszéltünk arról is, hogy mi történhet azzal, ha valaki meghal, és hogy elmeséltem neki, amit kell ezzel kapcsolatban. Templomban nem tudott járni, mert nem olyan volt az állapota. Tudom, hogy most kérem a legnehezebbet, de mégiscsak a történet legalábbis értéséhez ez szükségeltetik, hogy azt a bizonyos 1,5 évvel ezelőtti szeptember végi napot tessék szívesen, kérem szépen feleleveníteni. Igen. Azt szeretném elmondani, hogy amit most elmondok,
azok másodpercek alatt zajlottak le ezek a dolgok, pillanatok alatt, nagyon sokáig tart elmondani, de valójában nagyon-nagyon rövid időről van szó, ezt nagyon fontosnak tartottam, hogy elmondjam. Amit tettem, az nem egy járható út, és nem követhető, de amilyen lelkiállapotban én akkor voltam, egyszerűen nem tudtam, hogy mi is lenne a helyes, mi lenne a jó, és csak azt tartottam szem előtt, hogy Andrának mi lenne jó, csak ezt az egyet. Tulajdonképpen arról volt szó, hogy menjünk föl a tetőre együtt, és mi el is kezdtünk költözködni. Tetőre föl együtt, hogy együtt legyenek öngyilkosok? Igen, ugyanis a kislány megkérdezte tőlem, hogy én akarok-e élni, hogyha ő már meghalt. És én azt a választ adtam neki, hogy ő volt az élet, szóval ő az életemnek az értelme. És valószínűleg úgy értelmezte, hogy nem akarok, és még egy dolgot el kell mondjak, hogy én már akkor gyanakodtam, hogy nekem ugyanez a bajom van. És mi ezt a kislánnyal megbeszéltük, hogy én ugyanilyen immunbeteg vagyok, mint ő. Azt mondja, hogy ugyanolyan tünetek kezdtek jelentkezni önön is? Nem csak kezdtek, én 1987 óta éreztem magam betegnek, és egyik orvostól a másikig rohangáltam amellett, hogy dolgoztam, hanem mikor már a gyerek beteg volt, akkor szinte nekem is, ha ő nem bírt tenni, én sem bírtam, ha fájt a hasa, ő nekem is rettenetesen fájt, ha hasmenése volt, akkor én is, és már azt hittem, hogy az együttérzés, tehát hogy ilyen hipokonder vagyok. Ezt akarom éppen kérdezni, hogy nem igen. Lehet, hogy ennek valamiféle ilyen lélektani alapja volt? Az orvosok is erre gyanakodtak, ezért volt nehezen kimutatható, mert ez volt a kézenfekvő megoldás, és csak 93. januárjában tudtam meg, hogy akkor lett ez a tesztvizsgálat, amit elvégeztek, pozitív. Tehát, hogy ugyanaz a fajta, ugyanaz a betegség. Igen, csak mivel, hogy én felnőtt vagyok, egy lassabb lefolyású. De ezt azért tartottam fontosnak elmondani, mert a kislány nem egy önző gyerek volt, hanem ő arra gondolt, hogy én akarok-e ugyanezen keresztül menni, amin ő. És tudta, hogy mennyire szeretem őt, és azt is tudta, hogy utána milyen nehéz lesz nélküle. Azon a napon végül is megengedtem a fürdővizet, és a kislány beleült a vízbe. Bocsánat, kérlek, de a tetőt végül is le tudta beszélni róla? Vagy a tetőről, hogy fölmenjenek? Olyan kétségbeesett állapotban voltam, képtelen voltam fölmenni. Egyszerűen nem tudtam megtenni, csak egy gondolat volt részemről, meg részéről. És akkor a hajszárítót kérte, hogy tegyem a vízbe. Tehát beszállt a kádba a gyerek? Igen, hátrahajtotta a kis fejét. Ezt még saját lábával tudta? Tehát akkor jártányi ereje volt? Segítettem rajta, ugyanis ő azt mondta nekem, hogy rengeteg altatót bevett. Először rettetesen féltem, hogy nem fogom megtenni, hogy ezt sem tudom megtenni. De mi volt a kérés? Vagy hogy hangzott? Az ő szájából hangzott el? Igen, hogy tegyem a fürdővízbe a hajszárítót, hogy az ára miatt. De ezt ő egyébként honnan tudta, hogy annak ilyen hatása van? Pontosan nem tudnám megmondani, de ő egy olyan okos kislány volt, keresztrejtvényeket készített, nem csak fejtett. Hallotta a tévében, rádióban, vagy újságban, vagy nem tudom pontosan megmondani, de valahol hallotta, az egészen biztos, hogy ez életveszélyes. Hát annyiszor beszélnek ilyesmiről, hogy a fürdővízbe, ha beleejtik a hajszárítót,
hogy ez az ön kifejezett kérése volt, hogy ön tegye bele ezt? Igen. Igen, megmondom, miért azt mondta nekem, hogy anyuka, annyit szenvedtem, hogy szeretnék úgy meghalni, hogy a legkisebb fájdalommal, a leggyorsabban. Azért gondolta a leugrást, meg azt nem tudtam, hogy mit csináljak. Arról teljesen megfeledkeztem, hogy a fiam a másik szobában van, mert egyszer délelőtt dolgozik, egyszer délután. És ott rohankáltam, és féltem, hogy megteszem, mert úgy éreztem, hogy törvénybe ütköző bűncselekmény, amit teszek. De attól is féltem, hogy az érdekeim győznek, és nem teszem meg. És akkor még szenvedni fog 2 vagy 3 hónapot. És nem azt hiszik sokan, hogy én akkor mennyire bátor voltam. Pedig valójában mindentől féltem. Egyáltalán nem bátorság volt bennem. És akkor bementem a fürdőszobámba. Úgy mentem be, hogy megnézem, hogy a kislány most egyáltalán mit csinál, és ki akartam onnan hozni, mert úgy éreztem, hogy nem tudom megtenni, túl sokat kért tőlem. Úgy erre képtelen vagyok, akárhogy szeretem is, de aztán mégiscsak megtettem. De ez nem hatott? Nem. Semmi sem történt. Sem a villanyórát nem csapta le az áram. Egyszerűen felfoghatatlan volt számomra. Kivettem a vízből a hajszárítót, és működött. Nem értettem az egészet. Azért mondom, hogy úgy éreztem, hogy valami nem engedi a kislányomat meghalni, hogy szenvednie kell. Fogtam egy törülközőt, és retakartam Andikának az arcát. Andika csak feküdött a vízbe. Ő 142 cm hosszú volt, és 40 kg, és 123 cm a belső hossza, vagy 128 mm. Jól mondom? Szóval 1 méter és 28 centiméter, igen. És ahhoz, hogy a kislány víz alá kerüljön, egy pillanatra meg kellett húznom a lábát, és így fölemelnem. Ez is egy olyan motívum volt, hogy volt olyan rémálmom, ahol én fogtam a kislány lábát. Most erre nem is térnék ki, hanem azt mondanám, hogy utána én elengedtem a lábát, és Isten megsegített minket, mert Andi a pillanatok alatt meghalt, egyet nyelt, és egyet vagy 2 rúgott, és meghalt. Elnézést. Nagyon hiányzik nekünk a kislány. Férjem karácsonykor minden nap kint volt nála a temetőben. Én is sokszor kimegyek, de ha arra gondolok, hogy szenvedett, az nagyon szörnyű volt, az rosszabb volt, mint ahogy most vagyunk. Rendőrségre maga ment el, ugye? Tehát önszántából. Igen, de úgy éreztem, hogy vállalnom kell a felelősséget, vagy azt, amit tettem, és el kell mennem a rendőrségre, és el kell mindent mondanom úgy, ahogy történt. De miután megtette, ismerve azt a sok szenvedést, ami megelőzte ezt a cselekedetet, valamennyire megkönnyebbült? Igen, főleg, hogyha így visszatekintve gondolok rá, mert a torkomból és a gyomromból eltűnt az a gombóc, amit mindig éreztem. A rémálmaim is megszűntek, sőt álmomban sokszor a kislánnyal álmodom, és meg kell, hogy mondjam, hogy megöleljük, megcsókoljuk egymást. Sokszor tudatában vagyunk még álmomban is annak, ami történt, és mégis ott van velem a gyerek álmomban.
úgy éreztem, hogy Istennek kell megítélnie azt, amit én tettem. Ő ismer engem, ismer minden körülményt, és ő felé hát ilyen rituális bűnbánatot odahaza úgy végeztem, hogy hát a Bibliából olvastam, megtéptem a ruhámat, és a fejemre virágföldet szóltam, és úgy járkáltam és imádkoztam. Járkáltam a lakásba, és imádkoztam Istenhez, hogy ne keményítse meg a szívét ellenem. Tulajdonképpen én csak ezt az egyet kértem tőle, hogy szerethessem őt továbbra is, hogy a hitem megmaradjon. Az eljárás bármely szakaszában, akár a rendőrségi, akár az ügyészségi, akár pedig a bírósági ügyszakban vizsgálták az ön elmebeli állapotát? Igen, nagyon sokszor megnézték, és azt állapították meg, hogy nincs semmiféle pszichés problémám, hát a depressziót leszámítva, sem gyenge elmélyességben, semmiben nem szenvedek. Azóta hogyan él? Azóta eléggé zárt körben élek, hiányzik hát elsősorban a kislányom nagyon, és a munkám is, mivel hogy munkanélküli vagyok. Mert mindig olyan területen dolgoztam, ahol sok emberrel foglalkoztam, és... Mi volt a foglalkozása? Hát nem szívesen említem, nevelőnő voltam most utoljára. És ezt miért mondja, hogy nem szívesen említi? Úgy gondolja, az emberek összefüggést fognak találni? Tehát, hogy egy nevelőnő, aki ilyet csinál, vagy miért? Orvosok, papok, vagy tanítók, vagy óvónők, ők más elbírálás alá tartoznak, mert pontosan tőlük várjuk el a legjobbakat. Biztos ért engem. Értem, hogy mit tetszik mondani, igen. Tehát munkanélküli, nincs munkája, otthon van egész nap? Otthon vagyok, és még az a szomorú, hogy ha felajánlanának munkát, akkor sem tudnám elvégezni a betegségem miatt, mert lehet, hogy nem említettem, de ez a betegség egy nagyfokú fáradékonysággal is jár. Hogyan fogadta az ön tettét a szűkebb, illetve a tágabb környezet? Tehát férje, Andrea édesapja, a fia, másik gyereke, édesanyja, esetleg ott az a lakóközösség, ahol élnek, volt kollégái? Én nem tudtam erre nézve semmit, hogy fogják fogadni. Elsőnek a fiam tudta meg, ő áttörelt és vigasztalt engem. Senkiben nem voltam biztos, hogy fogja ezt fogadni. Végül is a családtagjaim mind mellettem vannak, szeretettel. A házba is olyan hangosan köszönnek a gyerekek, hogy mint még soha, kinyitják a kaput nekem, a kettős kaput is, hogy segítkezzenek. Idegenek telefonáltak, és együttérzésüket fejezték ki, és másképp is volt, aki kifejezte azt, hogy még olyan is volt, aki mondta, hogy talán ő is megtette volna. Senki nem bélyegezte meg? Természetesen, akik csak a tényt ismerik, és annyira közelről nem tudják, hogy mit történt, azok között biztos van, akik elítélik azt, amit én tettem, mert hát elég vitatható, én tudom, hogy most mi is lett volna a helyes, vagy a jó. Ha lett volna valami más kiút, biztos, hogy azt választottuk volna, valami, ami Andrának is megfelel. Volt olyan, aki úgy gondolta, hogy és semmilyen véleményt ne nyilvánítsak, mert inkább törődjek azzal, amit a kislányommal tettem. Ezt így fogalmazta meg először finoman, aztán később Kerek Perec azt mondta, hogy
hogy gyilkos vagyok. Tehát ő nem mondta, hogy elítél, vagy mennyire ítél el, de az embereknek a véleménye ebben megoszlik. Tehát Éppen ezért akarom talán azt kérdezni, hogy mennyire érzi magát bűnösnek? Ez az, amire én nem nagyon tudok válaszolni, mert olyan visszásom van bennem, mert úgy érzem, hogy ha nem segítettem volna rajta, akkor lenne bűnbánat. Tudom, hogy furcsán hangzik, de én nem tudom megmondani, hogy mennyire vagyok bűnös. Nem tudom magam sem elítélni, sem felmenteni. Lehet, hogy ez már ebben a történetben, vagy ennek a történetnek a végén ez nem is olyan nagyon fontos, hogy erről ön saját maga véleményt alkosson? Én azt hiszem, hogy meg fogják ezt tenni mások helyettem, és végső soron pedig majd, ne haragudjon, hogy ezt mondom, de majd a Jóisten dönt felettem, nem tudok mást mondani. Ezzel az emlékkel nem lehet együtt élni. Az, hogy én mégis így meg vagyok vele, az talán azért van, mert kell gondolnom a fiamra és a férjemre, akik ragaszkodnak hozzám egyrészt. Másrészt meg hát tudom, hogy én is mennyire beteg vagyok. És ez mit jelent ebben az esetben? Tehát ez a megfontolásnak miféle tárgyát képezi? Talán nem annyira érinti, inkább az, hogy ezt érzem, hogy fel kell vállalnom, amit tettem, és most már másoknak kell dönteni, nem én nekem. Én valamilyen szempontból akkor döntöttem, hogy helyesen-e vagy nem helyesen, ezt nem tudom megmondani. Tehát úgy gondolja, hogy mindenképpen és élve szeretné tettének következményeit vállalni? Én még erre sem tudok önnek határozott választ adni, mert bebizonyosodott előttem az, hogy az ember mit akar, az nem biztos, hogy eljut odáig, hogy meg is teszi, vagy valóban mire vágyik, hiszen én az életemet odaadtam volna, vagy bármit, és nem csak én, a családom, hogy a kislány egészséges legyen, vagy hogy éljen, és nem ez történt. Tehát én itt egy kikerülhetetlen dolgot is látok az életben. Azaz? Azt, hogy még a tragédia nem zárult le, mert a családban nem csak én vagyok ilyen beteg. Ha másodfokon a bíróság önt letöltendő szabadságvesztésre ítélné, az az előbbiekhez képest önt lesújtaná, egyáltalán érdekelné? Mindenkit érdekel egy bizonyos fokon, de nálam ezek a dolgok átértek, előttek, szóval nálam a félelem, és én egy olyan rettegésen mentem keresztül, hogy nálam a félelem szó most már más jelent, és ha én most így érzem, hogy ha a sors ezt akarja, hogy itt történjen velem, akkor, ahogy említettem, nekem ezt kell vállalnom. Szóval most így érzem. Mit gondol, ezt a beszélgetést végighallgatták, akik végighallgatták, milyen véleménnyel vannak önről most az elmúlt 60 vagy 65 perc után? Én azt gondolom, hogy senki nem tudja azt átérezni, amit mi éreztük, azt látni kellett volna, abba benne kellett volna lenni. Én elhiszem, hogy ítélkezni lehet józanul, és olyan törvényeket hozni, amivel tulajdonképpen én is egyetértek, de hogyha az az ember utálná saját gyerekét szenvedni, vagy mind ahogy említettem, hogy én már úgy nyűszítettem, mint a kutya, holott nem nekem volt testi fájdalmam, akkor ez egy átlép egy olyan határon, hogy
én tudom, hogy az emberek ráéreznek, ha jól ki tudom magam fejezni, de sokszor nem tudom úgy elmondani, hogy megérintsem azt a másik embert, hogy megértse, hogy miről is volt szó. De hogy kivettem a szavaiból, talán már ez sem fontos önnek. Nem tudom, hogy mi az, ami fontos számomra, mert a legfontosabbat elveszítettem. Én azóta is keresem. Én próbálok úgy élni, hogy úgynevezett normális életet élni. De itt a próbán van a szó, mert mindent elkövettem azért is, hogy a kisányt ne veszítsem el teljes egészébe. Én a fénykép elé álltam, és visszamosolyogtam rá, és próbáltam szeretetet sugározni felé, hogy ne csak a sírást és a fájdalmat, hogy az jusson el hozzá, és más eszközökkel is egy varázsdalt írtam neki, amit ha eléneklek a sírjánál, úgy érzem, hogy minket nem lehet elszakítani, hiába áll a tér és az idő közénk, mind a kettő mégis össze tud minket tartani, mert az érzés, a szeretet érzése is a térben van. Én csak ezt tudom elmondani. Köszönöm, hogy itt volt, és hogy válaszolt a kérdéseimre. Köszönöm én is. Biztosan a bennünket nézők közül többen hallottak arról az esetről, amelynek során Hollandiában a szülők kérték, hogy az évek óta az agyhalál állapotában lévő gyereküket kapcsolják le a gépről, és engedjék meghalni. Orvosok és jogászok azóta is vitatkoznak minden fajta ügyön. Talán tiszta tudatú felnőtt emberek esetében lehet is arról vitatkozni, hogy kérhetik-e környezetüket, engedjék őket a méltó halál lehetőségéhez. Gyerekek esetében viszont minden lényeges kérdésben a szülő dönt. Persze hiába látszik logikusnak, hogy a szülő, ha életről, hát halálról is dönthet, én ebben nem vagyok biztos. Igaz, az ellenkezőjében sem. A most látott és hallott Binder Györgyi most jogerős ítélet előtt áll. Számára azt hiszem teljesen mindegy, mi lesz a bíróság végső döntése. Engem ez a beszélgetés éppen arról győzött meg, hogy neki csak ugyan mindegy, hogy mit szabnak ki rá ahhoz képest, amire az élet ítélte őt. Itt ma este az ő segítségével egy szerteágazó eset tanulmányértékű összetevével igyekeztem megismertetni önöket, és arról elgondolkodtatni, hogy hányfajta olvasata is lehet ugyanannak az igazságnak. Köszönöm figyelmüket!